Köszöntelek benneteket a csatornámon. Örülök, hogy kiválasztottátok a videómat. Egy hétvégi jóslás. Péntek, szombat, vasárnap. Ez jelentheti azt, hogy mi történik nálatok a hétvégén, de gondolhattok valaki másra is. Én kezdeném a pénteki nappal. A fő téma itt van, ennél a felső kártyánál, és itt vannak ilyen asztrológiai szimbólumok is. Itt látható egy hölgy, az jelenthet titeket, viszont a kártyáknak vannak szimbolikus jelentései is, az jelentheti az ő hozzáállását. Itt található a levegő eleme és a vízöntő jegye, azon kívül a hold hatása, tehát itt érzelmekről van szó. A levegő eleme mutatja azt, hogy ti valamitől megszabadultok, végre fel tudtok lélegezni, és ha itt érzelmekről van szó, gyakran jelenti a félelmeket. Tehát át kell tenni magatokat a félelmeken, és akkor jön egy új irány, új ötletek, amit a vízöntő jegye mutat. Vannak itt még nehézségek, erre utal a Szaturnusz bolygó, és a kép is mutatja, hogy nem mennek előre az események, tehát legyetek még kicsit türelmesek, ami várható, talán ezen a pénteki napon, vagy a napokban, az lesz itt egy hír, és ti kaptok egy üzenetet tőle, vagy ő vár arra, hogy írjatok neki. Ez a hölgy mutatja az átkozottságot, de a nyitottságot is, mindkettőt, tehát kell ez a belső egyensúly. Ne túl sokat, ne túl keveset. A szombati napot itt láthatjuk. Valaki figyel itt benneteket, és így felnéz rátok. Legyetek nyitottak erre a kapcsolatra, ez a kép ugyanazt mutatja, a hozzáállásotokat. A kártyáknak vannak szimbolikus jelentései. Ez a kép mutatja a nyitottságot. Itt lehet egy párkapcsolatról szó, ezt mutatja itt a mérleg jegye. Valaki jönni fog az életetekbe, vagy jelentkezik nálatok. Itt a kos jegye mutatja a lelkesedést, a szenvedélyeket is. És ez a nyitottság arra utal, hogy jó ez a kapcsolat, és ez a férfi felnéz rátok, mutatja a lelkesedését is. A vasárnapi napon ez a kártya a víz eleméhez tartozik, és a rák jegyét mutatja. Itt lehet egy családi kapcsolat. Az is előfordulhat, hogy ez a férfi a háttérben szeretne családot alapítani, vagy szeretne beszélni veletek családi témákról. Így nézzetek vissza, ki ez az ember itt a háttérben, valaki keresi a kapcsolatot hozzátok. Vagy egy párkapcsolat és családi témákról van szó, vagy valaki a családból keresi a kapcsolatot, szeretne valamit közölni veletek, tehát figyeljetek oda erre. Ez a kép arra utal, hogy itt tisztázódik valami a családi környezetben. Ha ez lezárult, és megvan a belső nyugalmatok, akkor jön egy új téma, vagy egy új irány, és itt ezt a mérleg jegye mutatja a párkapcsolat. Tehát hétvégén lesz egy családi téma, valamit kell tisztázni. Van valaki a családban, akinek az az igénye, hogy valamit közöljön veletek, oda kell, hogy figyeljetek, hallgassátok meg, hogy mit mond,
itt van egy ilyen tisztító hatás, és a párkapcsolat az is nagyon fontos. Szaturnusz bolygó is mutatja, hogy ez áll most a középpontban, kell a biztonság érzete a párkapcsolat területén. De nem csak ez fontos, a biztonság érzete, hanem vegyétek figyelembe ezt a férfit, aki így felnéz rátok, és hagyjátok, hogy ő közeledjen hozzátok, legyetek nyitottak egy találkozásra. Akkor is, ha itt még zárkózottságok vannak, félelmek is, de jóra fog fordulni a helyzet. És ez volt a hétvégi jóslásom. Köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra! És ez volt a videóm, köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra!